Balatonnál? Balatonnál a Tiszát mutatják. Ja, hát Isten, Tiszánnál vannak. Az volt kiírva, hogy Balatonnál. Jó, hát én nem értem, hogy csak pillanatra oda. Közelebb nem tetted? Mint a másik volt, nem baj? Nem, már szerintem. 32 fok árnyékban. Képzeld el, nálunk 30. Lecsonás. Na. Képzeld el, nálunk 30 fok volt a múlt héten a lakásban. Az jó. Kinyitottuk Milyen kapcsoltatok a klímát? ablakot. Minden. Tehát éjjel is nyitva volt. A ventilátor csodát tud tenni. Ablak is, meg a hézze és az erkélyajtó is nyitva volt. Sarki. Ventilátor, ez csodákat tud tenni. Jaj, Ki vagy az új VLC progit? Visszaölő. Úgy jól játszom. Nem foglalkozol állóra. Majd mindjárt tudok. A csúszdára én is fölülnék. A csúszdára én is fölülnék. Megnézni. Lehet, hogy beszakadna a csúszdára. Elszakadna be, de De nem csúsznál le. csúszol le. Na. Jön Mazárka, nem tud visszajönni. Mit van, férke neki? Igen. Hol? Szönt a hangszóró mellett. Ja. Ennyien is szintülnek, hát akkor én nem tudok idejönni. A madár. Na, többször volt itt. Hogy szintén. Nincs. Itt 3 van. De ott mellette van még egy, és belül van még egy. Az 4. Azt mondom, hátul van 1, még itt 3. Nem, ott még mellette van még egy. Ez 5 így. Itt van sorban 4. Ott van a csőre. Nézd meg. Bocsánat. Szólati. Igen, az írja. Ilyen aktív kóhában esnek, nem tudom. Igen. Még nem is Holnap még kérhetek ebből a gyógyszerből? Persze. Jó. Estére egész jó lett. Úgyhogy reggel beveszem. Jó. Aha, hát meg hát van még. Ha csak csoda nem történik, és reggelre nem fog fájni. Kinek szól a zene? Hány szép, igen, felvétették. És még 6 óra? Kapus, nincs még 6 óra? Még van 10 perc vacsoráig. Igen? Akkor jó. Addig ne éhezzél meg. Látsd, mi van itt. Aha, ott külön van mindig. 5 DB1-en lesz, vagy a... 2. Távirányítanak annyi. Tudom. És nagy a szájára, hogy ilyen. Sokáig nem is minden jöttél. De egyszer már jó. Hajzi alap? Igen.
történik, hogy alkalmas lesz rá, akkor működik, hogyha nem, tehát akárkik a szülei, az nem úgy működik, hogyha a szülei Igen, ha igen. elfogadják. Repel neked? Tudok boxoló. Mert nagyon szereti a zenét. Milyen félretezem. Ez félsúly, ez Az oda fekszik rá a hangfalra, hallod? Nagy dalom. hátra kiesett. Még ott van akkor. Hátra. Hátra. Kijebb. Peremen. Peremen. Peremen kijebb. Ott. Tegnap mentem a piacra, és egy Legvince utcán mentem. Van az a új épület, amiben Balogán. Nem új ház. És onnan kijött egy anyuka, egy kisgyerekkel, kb. 1 éves. És kijött, és vigyorgott, és mindjárt integetett nekem. Hát, mindjárt megtalálom. Milyen sokáig? Fülig ért a szájára, úgy vigyorgott. Te kell. Megjött a madár. Elmentem a hangszóró Akkor nagyon sok kellemes időt töltöttek, hogy kellemes eltöltött időt mentek együtt, hogy egy kicsit mérleges a Balatonnál. Ön szerint vajon mennyire jöhet ki egy heti nyaralásra Egyet. Aha, egyet az mindig, és akkor azt valaki megodaadja, azt hogy tovább. Valami kis Az a jó. Nem tudja. Féle szájúnak még kellett. Elmenték. A gyermekjegy ezen a standon 540 forint, a 16-ától, és a felnőtt Ezt lehet játszani úgy, hogy benne van a viszonylag is megfogva. menően előszeretettel kínálunk 10 napos és végeket, és ezeken a rendkívül tettek még az, hogy az benyújtó egy járányért, ez egy nagyobb kategóriákat. Megszólalás nekik? Megszólalás nekik? Hát de lehet, de utána most forgóra hangzik. Kutatásra aztán. Jó, de még a fészek szélén. Középen nem, hát hogy rendes legyen. Ha egymást is Egyébként az mozdult, aztán kutasznak fel. Itt biztos valami azoknak el, amikor az első fényképeztem 3 napja, akkor még teljesen csak így vízétekben nem, nagyon van éles. Hallgatja!